Ma reggel kaptam tőled egy SMS-t, hogy ne találkozzunk, és hogy toljuk el az interjút. Miért gondoltad ezt így, hogy ma nem beszélgethetnénk? Az, Legalábbis élőben. hát tulajdonképpen az igazság, hogy minimalizálni kell minden kontaktot. Tehát elérkeztünk abba a fázisba, ahol amennyire csak lehet csökkentsük az egymással való érintkezést, annak minden formáját. Legyen ez egy beszélgetés, egy interjú, egy parti, egy buli, vagy bármilyen. Mondod, hogy minimalizálni kell ezeket a kapcsolatokat, nehogy megfertőződjünk. De melyek azok a tünetek, amikből mi arra gondolhatunk, hogy na igen, ez lehet, hogy a koronavírus? Hát ugye alapvetően ez egy rossz közérzettel, egy köhögéssel, bizonyos esetekben csak hőemelkedéssel induló betegség, és egy kicsit olyan gyengének érezzük magunkat, izomfájdalmunkban, és nagyon sok esetben itt meg is áll. Tehát ezek azok az enyhe formák, amikre azt mondjuk, hogy gyakorlatilag enyhe tünetekkel átvészelhető a fertőzés. Ennek egy következő fázisa az, amikor kialakul egy légzési nehézség, egy légszomj, és nyilván ennek egy súlyosabb formája, amikor intenzív ellátásra szorul a beteg, akkor mindenképpen kórházba kell természetesen vonulni. Mikor jön el az a pont, amikor már tényleg lépni kell, és fel kell keresni az orvosunkat? Én azt gondolom, hogy a második fázisnál, tehát amikor nem állunk meg annál, hogy egy kicsi hőemelkedés vagy enyhe lázam van, és kis száraz köhögésem, meg nem érzem olyan jól magam, hanem amikor érezzük azt, hogy na most már nehezen kapunk levegőt, na amikor már légszomjunk van, na amikor már egy kicsit elkezdjük kapkodni a levegőt. Tehát amikor átlépünk egy gyakorlatilag tényleg a tüdőt jobban érintő fázisba, akkor azonnali hatállyal és haladéktalanul nem kell felkeresni az orvostermentőt, vagy a megadott számokat kell hívni. Ez rettenetesen fontos, hogy ne menjünk ilyen állapotba, közösségbe, főleg betegek közé, rendelőbe, kórházba, bárhol. Ugye folytatnak teszteket. Kiket kell tesztelni, és mikor kell tesztelni? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Jelen pillanatban, aki az infektológiai osztályra kerül, mint kontakt, mint potenciálisan beteg, ezeket jelen pillanatban teszteljük. Most már országszerte, tehát most már nem csak a Budapesti Nemzeti Népegészségügyi Központban van teszt, hanem a Pécsi Egyetemen is a betegeknek a vizsgálata folyik. De azt kell mondjam, hogy nem tudjuk, hogy ez merre fog menni, merre fog mozdulni, most még ez a szabály, ez az eljárásrend, de mindig a helyzet az alkalmazkodik. Mi a helyzet nálatok? Hol tartanak a munkálatok? Mert ugye rengeteg dolgotok van, és 7 nappal látéve dolgoztok. De min is pontosan? Így van. Gyakorlatilag azt kell mondjam, hogy mi most elég tisztességesen le vagyunk terhelve. Két dolgot kell párhuzamosan csinálnunk. Egyfelől ugye a Pécsi Klinikai Központ diagnosztikai rendszerébe be kellett szállnunk, tehát ez azt jelenti, hogy mi készítjük elő a mintákat a vizsgálatra, amit aztán a Laboratóriumi Medicina Intézetbe, illetve az Orvosi Mikrobiológiai Intézetbe végeznek el a kollégák. Tehát gyakorlatilag mi vagyunk azok, akik a mintákat vizsgálatra kész állapotba hozzuk. Ez nem kis megterhelés, és ez mellett párhuzamosan természetesen a kutatást is folytattunk kell, hiszen mégis alapvetően mi egy kutatóintézet vagyunk, és egy kutatócsoport vagyunk, tehát ez egy nagyon fontos dolog. Az összes kollégám folyamatosan benn van, tehát nálunk nincs kijárási tilalom, nincsen otthonmaradás és nincs home office, úgyhogy gyakorlatilag mind a 12-en teljes mellszélességgel itt vagyunk és dolgozunk folyamatosan. Ugye nemrégiben kaptunk egy olyan hírt, hogy izolálták a vírust. Ez mit is jelent pontosan? Nagyon alapvetően semmi extrát. Tehát az az igazság, hogy a vírus izolálás az egy rutin virológiai eljárás. Ez azt jelenti, hogy a vírust laboratóriumi körülmények között sejteken, sejttenyészetekben, hogy ilyen nem túl szavatosan fogalmazzam, szaporodásra bírták. Nyilván minden kísérletnek ez az alapja, hiszen vírussal csak akkor lehet érdemben kísérletezni, hogyha az képes szövetet fertőzni, és képes ott replikálódni, szaporodni. Mindig el szoktam mondani, mikor nem voltak még a nagyon komoly csillivilli molekuláris biológiai technikák, akkor a vírus izolálás az egy alapvizsgálat volt egy virológiai laboratóriumban. Mondhatnunk is, hogy a virológia őskorában ez egy teljesen bevett vizsgálati módszer volt. Minden itt kezdődik, azt szoktam mondani. Tehát ez kell ahhoz, hogy egy vakcina, vagy pedig egy antivirális szer az úgymond felfedezésre vagy kitalálásra kerüljön?
Mindenhez ez kell. Tehát mindenhez ez kell, ugyanis a vírus ugye csak élő sejtben vizsgálható, mert csak ott fejti ki tulajdonképpen mondjuk így a hatását, vagy a fertőző képességét. Ha nem tudjuk a vírust izolálni szövetekbe, akkor addig tudjuk azt az adott vírust vizsgálni, amíg egyszer el nem fogy a csőből. Tehát minden vizsgálatnak legyen az alapkutatási kísérlet, legyen az alkalmazott kutatási kísérlet, de bármilyen kísérlet, az alapja az, hogy a vírust izolálni tudjuk szöveten. Mennyi idő még megtaláljátok az ellenszerét, vagy egy gyógyszert ellene? Hát azt kell mondjam, hogy itt nincsenek azért túlzottan jó és optimista híreim. Ez egy 1,5-2 év a teljes folyamat, és azt gondolom, hogy ez már a gyorsított eljárással is ennyi. Ugye mindig szokták kérdezni, tehát mit tart eddig? Mindig elmondjuk, hogy egy vakcina és bármilyen hatóanyag teszt az a laboratóriumban kezdődik, de a rengeteg adminisztrációval és engedélyeztetési dokumentációval zárul. Ezt a sort végig kell járni, mert hivatalos ne az eljárásrend, és ez bizony hosszú időt vesz igénybe. Gőzerővel dolgozik szerintem most mindenki a világon azon, hogy bármilyen hatékony antivirális szert vagy vakcinát fejleszten ezzel a vírussal szemben. Professzor úr, arra kérlek, hogy mondd el nekünk, hogy mi a különbség a kettő között, mert több kérdés is érkezett már hozzám, hogy mi a különbség az antivirális szer és a vakcina között. Jó, az antivirális szer az gyakorlatilag a vírus fertőzést gátolja, vagy állítja meg. Tehát antivirális szert akkor adunk, hogyha már igazoltan a beteg vírus fertőzött, és ott a szervezetébe segítünk tulajdonképpen a vírust legyőzni, és antivirális szerrel tönkretenni mondjuk a vírust, vagy annak a bármilyen mechanizmusát. A vakcina az már egy fertőzést megelőző tevékenység kell, hogy legyen. Tehát amikor valakit vakcinálnak, vagy beoltanak, akkor azt hivatott ez végezni, hogy ne is kapja meg a betegséget. Tehát védelmet kap ezáltal a betegség ellen, tehát esélye sincsen mondjuk a fertőzésnek, vagy a vírusnak, hogy őt megfertőzze. Ez a kettő közötti óriási nagy különbség. Még egy utolsó kérdésem lenne hozzád, mit tudunk tenni mi, a lakosság? A legfontosabb kérdés szerintem, amire elhangzott, rengeteg mindent. Kérek mindenkit, maradjon otthon, ne menjen sehova, ne menjen tömegbe, ne nyomakodjunk a boltokba, a piacokon, bírjuk ki ezt a néhány hetet, 1 hónapot, másfél hónapot, nem lehet megjósolni, de maradjunk otthon, mert a közvetlen kontaktus kerülése a legjobb módja annak, hogy egy járványt, egy vírus terjedését megállítjuk. Milyen javaslataitok vannak az időseknek, fiataloknak? Hát a fiataloknak mindenképpen az a javaslatom, hogy ez most nem egy iskolaszünet, ez nem a nyári vakáció. Tehát otthon kell tanulni, a digitális oktatásnak a rendszerét igénybe kell venni, és ez eléggé le fogja kötni az energiáikat, remélem ahhoz, hogy nem mászkáljanak szertesz itt a városban, a plázákban, a parkokban, ne szervezzenek önkéntes piknikeket, mert ez sem jó. Tehát nagyon fontos, hogy ők is maradjanak otthon. Ez azért fontos, mert a fiatalok lehet, hogy teljesen enyhe tünetekkel vészelik át ezt a betegséget, és lehet, hogy ők magukról nem is tudják, hogy betegek vagy fertőzők, és közben tudják fertőzni a környezetüket. Tehát ők azért maradjanak otthon, hogy megóvják az időseket. Az idősek pedig azért maradjanak otthon, hogy megóvják magukat, mert ők azok, akik a legkitettebbek ennek a vírusfertőzésnek, ők pedig próbálják minimalizálni a kontaktot itt is. Segítsük az idősebb embertársainkat, próbáljunk meg mindenben segítségükre lenni, akár étel, akár bevásárlás, bármi. A lényeg az, hogy ők ne mozogjanak, a lehető legkevesebbet mozogjanak, mert ők nagyon veszélyeztetett korosztályban vannak. Kérek szépen mindenkit, ne menjen sehova. Professzor úr, köszönöm szépen, hogy rendelkezésünkre álltál. Nagyon szívesen.